beágtél reggel 8, beágtél hajnal 4. Mi nálunk alszik, mint világos ég, sötét ég. Ahogy egy nap megjön, ugyanúgy múlik, mint világos kék, sötét kék, kakasszó éjfél díj. Lámpa-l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 ámp
Egyetlen barátom, a város, ahol élek, az angyalokét, magányos, mint én, együtt sírunk. Nehéz elhinni, hogy senki nincs ott kint, nehéz elhinni, hogy magam vagyok. A város szeret, a széllel csókol, meg magányos, mint én, együtt sírunk, hogy ajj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 aj
Belehunt már, hogy mindig itt
legyen. Látszik a szemén, hogy a végén egyedül ő hisz majd nekem. Innen hallom mindent, a kopogását, ahogy egy helyben rohan. Kitaláltam, és attól kezdve van. Nekem. Innen hallok mindent, a kopogását, ahogy egy helyben rohan. Kitaláltam, és attól kezdve van, hogy napok húznak sorban el, körbejár egy szembogár, messze téved gondolat, visszatér, és mit talál? Úton az idő is csak út, odakint nál most téli szél, lassan még ő is elkerült, te nehogy eltűnjél. Elég volt vége, eltűnök, busz megállók látszanak, a kopák jégsziklás egyet, a golyó juggadt a házfalak. Elég volt vége, eltűnök, busz megállók látszanak, a kopák jégsziklás egyet, a golyó juggadt a házfalak. Kitaláltam és attól kezdve van, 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 mi van, mi van. Nem is értem, hogy nem telik az idő, vártam, de csak nem múlik el a múlt. Körülöttem a réges régi kör, szipelem tovább, ha már így alakult. Köd alattam a kockás háztetők, a sebeimnek a csípős szembeszél. A tenyeremben a hulló csillagom, te veszni hagynád a semmiért. Nem is értem, miért nem menekülök el, megígértem, hogy nem alakulok át. A füleimnek a csípős szél fütyül, a fogaim közt száraz szalmaszál. Köd előttem a réges régi út, sose vívtam a széllel háborút. A kopogott, én mentem bele tovább, síneken, kerítéseken át. Köd alattam kockás háztetők, mosolyokból épült kő alak. A tenyeremben a hulló csillagom, hunyorító durcás kis madár. Csipogó kis sápadt angyal, nézd egy angyalot tollak nélkül is. Elszáll, mert túl közel hajoltál. Elszáll, mert hangosan pofáztál. Elszáll, mert túl sokat beszéltél. Ott száll, nézd hozzám. Miért nem szól hozzám? Mondom, mert túl közel hajoltál. Végül épp odaértünk a táncpróbára. Elég szarva ment a tánc, de a szalagavatón aztán minden simán ment szerencsére. Az ilyeneket mindig megoldottuk valahogy. Megtanultunk az évek során egymásra támaszkodni a nehéz időszakokban, társakra találni. Örülök, hogy ebbe az iskolába, osztályba járhattam. 6 év alatt egyénekből közösségé váltunk, összekupálódtunk, és talán ez volt életem legmeghatározóbb 6 éve. Nem mondanám, hogy csak úgy eltelt, inkább tartalmas volt. Ez alatt a rövid idő alatt mindannyian alakultunk, ki keveset, ki sokat, de ezzel szerintem mindenki elégedett lehet. Gyakran kérdezik, nem volt-e rossz, hogy csak fiúk voltunk. Nem tudom, mi lett volna, ha, de az biztos, hogy sosem felejtem el ezt a gyönyörű 6 évet. Hiányoznak a reggeli hajózások, a reggeli lépcsőmászás a 4. emeletre, a hajnali kóvágás a matek faktra, az állandó morajlás a teremben, a várakozás a Starbucks előtt, a hol voltál, a mérkéstől. Az órai alvások, a régi épület szaga, a rongált szekrények, de fiúk, ti hazaviszitek ezt az iskolát, a kilátás a Dunára, a kápolna, ahogy úszik a szűrt fényben, a csocsó,
beszélgetések hátul a fotelekben, a baráti szivatások, a szakkörök, a balhék, a nagyhatású tanárok, a fűvészkert, a kutyaboncolás, a teszi, a transzmissziós elektromikroszkóp, a KFK-jében, a közösen átbulizott éjszakák, a tavaszi gátépítés, a sokszínű érdekes osztálykirándulások, túrák, az akvaparkok, a Szent Gál pincészet, a Hegyszentmártoni élmények, amitől össze kellett, hogy tartsunk. Az esti foci a sötétben, a Diószegi Árpi bácsi, a Pécsi Belváros, Pozsony, Bécs, a Naturhistorisches Múzeum, a Práter, szabadnak lenni a városban, a Dunaparti lépcső, az extrém karácsony a fél méteres hóban, az iskolában alvások, a filmnézések, a disznóvágás, a kedves helyiek, a társas játékozás, a síelés, a kimondottan jó kaják, a szüret, fürdés a tenger szemben, a vitorlázás, az igaz barátok, dömsöd, a bowlingozás, a pizza, az énekari kirándulás. Az unalmas napokat meg mindig feldobta egy-egy vicces szituáció. Bár párszor bevonzott az iskolába a tudás iránti vágyam is, azért legtöbbször csak a jó társaság volt az, ami a túlélés reményét biztosította. Ha összeadnánk, hány órát töltöttünk együtt beszélgetve, valószínűleg több jönnek ki, mint tanulva. Pedig az is végtelen tengernek tűnik. Tehát sokat tanultam. De hála a barátoknak nem csak tantárgyak terén. Az elején nehéz volt, szokatlan. A véges lett sokkal könnyebb, sokat szívtunk. De ezáltal is csak jobbak lettünk. Én élveztem. Olyan volt, mint a hullámvasút a Vidámparkban. Hullámvölgyekkel, emelkedőkkel, s a menet nagyon-nagyon gyorsan véget ért. Hogy felülnék rá még egyszer? Igen, felülnék. A közelemben a réges régió, sose bírtam a széllel a háborút. Ha befejezted, engedd magad, nézd egy akkord, válasz nélkül ne!